Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt az oldalamon. Némi kis információt szeretnék veletek megosztani. Egy új szolgáltatást indítottunk Heves vármegyében, ami eddig még nem volt. Klimester néven. Fő tevékenységünk kommunális hulladékgyűjtő eszközök, kukák, konténerek tisztítása. Ez mellett vállalunk még síremlékek tisztítását, illetve térkő, beton, aszfalt felületeket is. Mindezt mozgó járművel végezzük el, nálad helyben, mindent, ami a tisztításhoz kell, mi visszük el hozzád. Figyelünk a környezetünkre, hiszen nagyon fontos, ezért kizárólag biológiailag lebomló szert használunk a mosási folyamatban. A mosás alatt keletkezett szennyezett vizet és a darabos hulladékot elszállítjuk tőled, ugyanis mindezt teherautón végezzük el. Ezért készítettünk nektek egy kis videót, amelyben láthatjátok, hogyan zajlik a mosási folyamat. Itt a videón láthatjátok azt is, hogy nézett ki a kuka mosás előtt, illetve hogy nézett ki a mosás után. A szolgáltatás magánszemélyek, cégek számára is elérhető, akár szerződéssel is, ha felkeltettük érdeklődésed a videón feltüntetett elérhetőségeken. Keressetek minket bizalommal. Sziasztok!